Mit szeretsz az Avalon Nemzetközi Iskolában? The education level is good because if they succeed the school, they can go everywhere. And for me, it's important that the kids have fun. Safety of my kids. Second, education, diversification. The kids are exposed to a lot of learning, not only through books. Sokat gondolkodtunk rajta, hogy a hagyományos rendszer, ami ugye a lexikális tudásra épül főleg, mennyire fogja kislányok jövőjét szolgálni. Ezzel szemben itt az Avalon iskolában a Cambridge rendszeren keresztül egy olyan egész másféle szemlélettel találkoztunk, ami főleg ugye arra épül, hogy természetes módon, gyakorlati példákon keresztül játékosan tanuljanak a gyerekek, és mindezt ugye angol nyelven. Volt lehetőségünk 4 évet kint élni Angliába, és ott láttuk, hogy az angol száz kultúrának milyen jótékony hatása van a gyerekekre. Előzékenyebbek, őszintébbek voltak egymással, mint ahogy Magyarországon tapasztaltuk, ezért nekünk kizárásos alapon csak az angol száz oktatási rendszer jött szóba. A gyerekeket a felfedezés útján tanítják, nem pedig próbálják a tudást valahogy beleverni a fejükbe, hanem szépen lassan az ő tempójukban. Nemzetközi és gyermekközpontú oktatás, Cambridge-i módszertan, itt Miskolcon, az Avalon Nemzetközi Iskolában.